A Szent Annai Sámuel Gimnázium, szakközépiskola és kollégium nevében tisztelettel köszöntök minden kedves jelenlévő gépátadó ünnepségünkön. Tisztelettel köszöntöm dr. Fazekas Sándor vidékfejlesztési miniszter urat. Köszöntöm Kovács Szilvia alpolgármester asszony. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Pintér Zsolt urat, az Axiát Kft. Vezérigazgatóját. Köszöntöm a karcagi képviselőtestület jelenlévő tagjait, a média képviselőit, iskolánk igazgatóját, Gyökeres Sándor urat, kollégáimat, diákjainkat, minden kedves vendégünket. Végül, de nem utolsó sorban, szeretném üdvözölni az új aratócsépőgépünket. Megkérem kollégámat, álljon ide a géppel. Iskolánk énekara rövid műsorra kedveskedik nekünk. Fogadjuk őket szeretettel. Még azt mondják, nem illik a tánc a magyarnak, nem hanék kicsi pellőt, bőnadrágot varnak, de sarkantyús csizmának, kócsak toldas főnek, illik gyöngyös pátának, magyar főkötőnek. Az én ingem lengyel gyógy, csak hogy rogya nincsen, az én csizmám karmazsin, csak hogy talpa nincsen. Azért varták a csizmát, hogy táncoljunk benne, parancsos is, foltos is, illik a tánc benne. Hely, kenderma, barna kislány ki vagy, nem vagyok én egyéb, csak a kedves babámi. Hely, tulipán, teljes szegfű szarka alá, telekedtem zsájába, szerelemnek lángjába. Gyere, kislány, szedjük le, vidd a város végére, az oda egy legénynek, kisla nevezetűnek. Ha kérdi, hogy ki adta, mondd meg, hogy egy lány adta. Ha kérdi, hogy milyen lány, mondd meg, hogy egy barna lány. Nincs szebb lány a magyar lánynál, vékony karcsú derekánál. Olyan vékony, de mint a nátszál, maga jár a legény után. Erre gyere, ne menj arra, jobb út van erre, mint arra. Erre gyere, szívem mariskája, adj egy csókot utoljára. Által mennék én a Tiszán ladikon, de ladikon. Ott lakik a galambom, ott lakik a galambom. Ott lakik a városban, a harmadik utcában. Piros rózsa, kék, ne felejts, hibolya, virít az ablakában. Által mennék én a Tiszán, nem merek, de nem merek.
Attól félek, hogy a Tiszába esek, hogy a Tiszába esek. Lovam hátán seje hagy, félre fordul a nyerek. A Tiszának habjai közt elveszek, a babámé nem leszek. Tisza partján mandulafa virágzik, a virágja vízbe hull és elázik. Terem még a mandulafa mandulát, mandulát, Csongorádon nevelik a szép leányt. Terem még a mandulafa mandulát, mandulát, Csongorádon nevelik a szép leányt. Tisza partján jegenyefa virágzik, a virágja vízbe hull és elázik. Terem még a jegenyefa jegenyét, jegenyét, Csongorádon nevelik a szép legény. Terem még a jegenyefa jegenyét, jegenyét, Csongorádon nevelik a szép legény. A juhásznak jól van dolga, egyik dombról a másikra. Teregeti nyáját, fújja furujáját, hú nélkül éli világát. Teregeti nyáját, fújja furujáját, hú nélkül éli világát. Ha megújja furujáját, előveszi bődudáját, belefújja búját, abrika bőrébe, szélne kereszti belőle. Belefújja búját, amik a bőrébe, szélne kereszti belőle. Tejtúró az eredele, száraz kenyér van melléje. Vizet iszik rája, rágyújt a pipára, mégis piros az orcája. Vizet iszik rája, rágyújt a pipára, mégis piros az orcája. Én vagyok a kunsági fi, nékem nem parancsol senki, sem a jársak, sem a kunság, sem a karcagi bíróság. Én vagyok a doktor legény, beteg a szeretőm szegény, szedek százféle virágot, ha egy se használ véle hálok. Én vagyok az, aki nem jó, kocsma ajtó nyitogató, boros üvege megető, van a kislány szeretgető, sörös üveg hajtogató, szöke kislány szomorító. Köszönjük szépen a szívet melengető dallamokat. Felkérem dr. Fazekas Sándor miniszter urat átadó beszédének megtartására. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, alpolgármester asszony, vezérigazgató úr, igazgató, kedves diákok, szeretettel köszöntök mindenkit a mai rendezvényen, ahol egy fontos beruházásról, fejlesztésről adunk számot, illetve ahol a tágabb értelembe véve a fejlesztések sorát összegezzük, amelyek a Szent Anna és Ámel szakközépiskolában zajlanak, hiszen jól tudjuk azt, hogy jó néhány olyan program indul most, olyan fejlesztés, amely már régóta esedékes volt. Ezeknek a fejlesztéseknek az állásáról mindenképpen célszerű most sok szempontból fél időben egy összegzést elmondani. Hozzá tartozik az nagyon sokára általán ismertetendő adatokhoz és tényekhez, hogy nemrégiben jött létre a Vidékfejlesztési Minisztérium egységes szakképzőiskolai hálózata, amelyhez a Szent Anna és Ámuel már korábban, Szent Anna és Ámuel középiskola már korábban csatlakozott, lassanként már 3 éve, és így része annak a intézményrendszernek, amelynek a célja az, hogy valamennyi agrárképzési profil a rokon szakmákkal együtt a Vidékfejlesztési Minisztérium intézmény hálózatában legyen integrálva. Jelenleg 59 intézmény tartozik a VR fenntartási körbe, tulajdonképpen az ország teljes területét és valamennyi a mezőgazdasághoz kapcsolódó képzési irányt lefedi. És a Szent Annai iskola, amely több mint 100 éves, erős része ennek a képzőrendszernek, erős iskola,
jó vezetéssel, kiváló tanárikarral, igyekvő diákokkal. Én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy az intézmény azt a rangot, amelyet a múltban elérte, jelenben is meg tud erősíteni. És visszatekintve az intézmény múltjára, látszik az, hogy a különböző korszakok intézmény fenntartási iskola építési filozófiája között bizony sok hasonlóság van, hiszen ezt az intézményt 1899-ben már eleve földműves iskolaként avatta föl Darányi Ignác, akkori földművelésügyi miniszter. A magyar mezőgazdaságnak egy aranykora volt az az időszak, amikor szervezetten az ország egész területén sorra épültek az iskolák, és a cél az volt, hogy minél magasabb szintű tudással rendelkezzenek a földművesek, a gazdálkodók. Ez a cél nem változott azóta sem. És ahhoz, hogy az intézmény be tudja tölteni azt a feladatot, amelyre rendeltetett, mert elkezdődött több olyan beruházás jó pár évvel ezelőtt, amely azt hiszem, hogy megelőzte a korát, hiszen akkor még önkormányzati fenntartású volt az iskola, megépült az új tanügyi tömb, megújult a tornaterem, és ez folytatódik most a nemzetügyek kormánya idején is, amikor három fontos fejlesztés zajlik, illetve kezdődik meg hamarosan. Az egyik rendkívül fontos a kollégium, a régi tanépület és a gazdasági épületek rekonstrukciós munkái, ez összesen 150 millió forintos tétel, a kollégium felújítása a tavaszi szünet után fog majd megkezdeni, a közbeszerzés már lezajlott. Új gazdasági épület is készül, itt a munkálatok már zajlanak, ez 120 millió forintos beruházás, korszerű energetikával ellátott tömbbeszaló, gabonavizsgáló labor, minimalom, gyümölcsfeldolgozó, lekvárfőző, tésztakészítő, növényolajprés és egy pálinka főző is helyet fog kapni. Fontos az, hogy az élelmiszer feldolgozás minél magasabb szinten jelenjen meg a leendő gazdák, a mezőgazdasági szakemberek tudásában is. És ami a mostani apropó, ahogy említettem, a fejlesztések a fél idejében vagyunk, jól látható az, hogy lezajlott egy olyan gépbeszerzés, ami a legkorszerűbb technikát teszi hozzáférhetővé a tanulni vágyó diákok, kedves diákok, itt vagytok ebben a ünnepi pillanatban a ti részetekre. Itt egy alatócséplőgép, zárójelbe téve a kombájn elnevezés, éppen bevonult. Az előző ilyen pillanat az 1989-ben egy szűk emberöltővel ezelőtt volt, azóta azért haladt a technika, és fontos az, hogy ki, akik itt tanultok, tudjátok elsajátítani a legmagasabb szintű gépek, berendezések kezelését is. Ezt teszi lehetővé ez a vásárlás. De a arató cséplőgép, amelynek a bekerülési költsége 55 millió forint, emellett még további berendezések, gépek vásárlására is sor került, 25 millió forint összegben, ami segíti azt, hogy komplex tudással, modern tudással felvértezve lehessen utána a munkaerőpiacon, vagy gazdaként elhelyezkedni. Tehát összesen mint egy 450 millió forintos az a fejlesztés, ami az intézmény történetében jelentős és kapcsolódik a korábban már megkezdett munkákhoz. Azért is fontos ez, mert a minisztériumi döntésünk eredményeként itt a megyében a gépész jellegű szakmák képzésére a Szent Andrei Sámuel gimnáziumot és szakközépiskolát jelöltük ki. Itt ennek hagyománya van, adottságok vannak, ez látható, géppark és épületállomány is rendelkezésre áll, és ami fontos, a régi technológiák is itt vannak, de fontos, hogy az újabbak is rendelkezésre álljon. Hiszen, ahogy említettem, korszerű tudásra van szüksége, nélkül a magyar mezőgazdaság megújulása nem folytatódhat. És ma elmondhatjuk azt, hogy a mezőgazdaság jobban teljesített, mint a korábbi időszakokban. Négy olyan esztendő van a mezőgazdaság mögött, amelyet a grábéke jellemzett, és eredményesen sikerült termelni. Hát erre csak néhány számot szeretnék elmondani, hogy 2010-hez képest 2013-ra 34%-kal nőtt a mezőgazdaság éves teljesítménye. Ez azt jelenti, hogy a magyar történelemben nem volt erre példa, hogy néhány év alatt több mint egyharmadával tudtuk növelni a termelést. A nemzeti összterméken belül is a mezőgazdaság aránya 3,5%-ról 4,5%-ra nőtt. Erre rárakodnak azok a mezőgazdasághoz kötődő területek is, mint például a mezőgépgyártás, műtrágyagyártás, élelmiszerkereskedelem, szolgáltatások, papíripar, erdészet, bútoripar, teljesítmény, az agrobiznisz, ami a magyar gazdaság egyharmadát jelenti.
ennek eredményeként nőtt az ország gazdasági teljesítménye is. És ma elmondható, hogy a magyar mezőgazdaság nélkül nincs Magyarországon érdemi gazdasági növekedés. Az export többletnek jelentős része, közel 50%-a a mezőgazdaságból származik, mindez biztató a jövőre néző is. És ahhoz, hogy tudjuk növelni a termelést, még több foglalkoztatott legyen, hiszen 23 ezerrel nőtt a foglalkoztatottak száma, szükséges az, hogy a szakképzés fejlődjön. Ez fontos azért is, mert a magyar mezőgazdaság az elmúlt években egyre több ember számára adott munkát, megélhetést, most elértünk odáig, hogy hiány szakmákról adhatunk számot. Állattenyésztőket, gépészeket, kertészeket keresnek a gazdák, a nagyobb termelők is, tehát az elhelyezkedés lehetőségei is évről évre javultak. Megnőtt a gazdák, a mezőgazdálkodók megbecsülése. Értékes a magyar élelmiszer, keresettek a jó minőségű magyar termékek, mindez biztos megélhetés jelent a jövőre nézve. Én bízom abban, hogy ez a mostani fejlesztés is elősegíti azt, hogy az intézmény erősödjön, hogy a korszerű tudásra támaszkodva minél könnyebb legyen az elhelyezkedés, illetve a saját családi gazdaságban való bekapcsolódásra a lehetősége is rendelkezésre áll. Én kívánom azt, hogy ez a beruházás ezzel a hozzáfűzött reményeket teljesítse, és még sok ilyen pillanatnak legyünk a részesei. Én jó tanulást, eredményes gyakorlatokat kívánok az intézmény, meg pedig sok hasznos fejlesztést. Szívből gratulálok! Köszönjük szépen, miniszter úr, méltató szavait, pozitív gondolatait. A következőben Hinté Zsolt úr, az Afriák Kft. Vezérigazgatója néhány gondolat kíséretében átadja a gépkulcsait iskolánk igazgatójának, Gyökeres Sándor úrnak. Tisztelt alpolgármester asszony, tisztelt miniszter úr, tisztelt igazgató úr, pedagógusok, tanulók, kedves vendégek! Nagyon stílusosan már szereztem magamnak egy iskolacogi borítót igazából, és csak azért, hogy ne kereskedőként tekintsenek rám, hiszen itt a gép értékesítőként nagyon sokan azt gondolják, hogy csak kereskedőként vagyunk jelen. Én is egy kicsi faluból származom, Baranyából, egy paraszti családból, édesapám, édesanyám is mezőgépész, illetve gazdálkodó volt, agrármérnök. Én ma rendelkezem olyan mezőgazdasági vállalkozással, hogy napi 23 ezer liter tejet termelünk, tehát azt gondolom, hogy van valami közön jelen pillanatban a mezőgazdasághoz, és talán elfogadhatóak lesznek azok a gondolatok, amik egyrészt kereskedőként, foglalkoztatóként és mezőgazdasági termelőként szeretnék átadni. Mi, akik most itt vagyunk, azt gondolom, hogy mindannyian a magunk eszközével, lehetőségével a magyar mezőgazdaság fejlődésért, versenyképességért teszünk és tehetünk. Ezt teszi miniszter úr, igazgató úr, pedagógus kollektíva, az itt tanuló diákok, és az elmúlt 22 évben talán nagy képviség nélkül elmondható tette, teszi az elmúlt, ezt az Axial Kft. Dolgozó több mint 620, Axial Kft.-ben dolgozó több mint 620 kolléga. Sajnos testközelből érzékeljük és tapasztaljuk, hogy nap mint nap az utóbbi 5-10 évben a mezőgazdasági, azon belül a műszaki oktatásból kikerülő diákok mennyire nem prioritásként kezelik ezt a területet, és amíg mezőgazdasági gépszerelőnek, technikusnak vagy mérnöknek is végeznek, legtöbbjük távol kerül a mezőgazdaságtól. A mezőgazdasági tevékenység végzéséhez egyfajta fanatizmusra van szükség, hiszen akik állattenyésztéssel foglalkoznak, azoknak napi, hétvége, ünnepnap elfoglaltságot jelent. Még egy szervizszerelőnek 40 fok van árparratásban, és aki már aratott árpát, az tudja, hogy mennyire csíp. Motortérben kell megjavítani a meghibásodott gépet. Ahogy említettem már sokan, több mint 620-an dolgozunk az Axial Kft-nél. Mégis az év 8-10 hónapjában úgy érezzük, és érzik a partnerek is, kevesen vagyunk. Jelen pillanatban az ország 18 városában elhelyezkedő telephelyén is több betöltetlen álláshelyünk van. Szervizszerelőkre, nyelvet jól beszélő technikusokra, mérnökökre folyamatosan szükségünk van. Itt megragadva az alkalmat, biztatnám az itt tanulókat is, hogy bátran válasszák a mezőgazdaságot, annak alap és kiszolgáló tevékenységi hivatásként. Nagyon jó példákat tudok megemlíteni, hiszen jelenlegi kollégáim közül a Debrecen és a Szolnoki Bolti Közösség kollektívájából többen, így Szatmári László kollégám, aki jelen is van,
Csányi Károly, Túr József, Csige János, Tibere Csabaj, Antalász is ebben az oktatási intézményben végzett. Az Axiál Kft. Jelenleg 77 tanulót foglalkoztat egyetemi, technikusi és szakközépiskolai oktatás keretei között. A Mezőgazdasági Gépforgalmazók Szövetségén keresztül, ahol Harsányi Zsolt tulajdonos, elnöki szerepet vállalt, legyél te is mezőgépész programot hirdettünk meg, itt is várunk minden érdeklődőt. Talán a picit hosszúnak tűnő bevezetővel csak igazolni szerettem volna, hogy mennyire fontos számunkra, hogy a Szent Anna és Sámból a gimnázium és szakközépiskola az általunk forgalmazott klász gyártmányú Arató cséplőgépet, hogy akkor már ne kombányt mondjak, Arató cséplőgépet vásárolta meg. A klász az elmúlt évben ünnepelte 100 éves fennállását. 1970 óta van jelen Magyarországon. Eredményei alapján elmondhatja magáról, hogy a betakarítás specialistája, hiszen az általa gyártott termékek, így a száraz takarmány, tömegtakarmány, gabona és olajos növények betakarítására alkalmas berendezések világviszonylatban is meghatározó szerepet játszanak. Ami talán ettől még fontosabb, hogy többek között az itt átadásra kerülő betakarítógépnek sokkal több magyar vonatkozása van, mint sokan azt gondolják, gondoljátok. A klász kombányok csigái, ferdefelhordója, kabinja, a napraforgó és gabonaasztala, villamos vezeték kötegének egy jó része Magyarországon, így többek között Törökszentmiklóson és Kiskunmajsán készülnek. Tovább növeli az értékét, hogy a magyar jól képzett és kreatív mérnökök tervei alapján készülnek ezen egységek. Az elmúlt 14 évben, amióta az Axiál Kft. Forgalmazza a klász betakarító gépeket, minden második értékesített betakarítógép Magyarországon vetési zöldszínű klász aratócséplőgép. Miniszter úr, nem biztos, hogy emlékszik már, bár bebizonyosodott a beszélgetés során, 2010 májusában első vidéki útjai alkalmában járt nálunk Baján, az Axiál Kft. Telephelyén. Akkor azt kérdezte tőlem, hogy a nagy gazdaságok kiszolgálása mellett a kis és a közepes gazdaságok műszaki ellátására is tudok-e kínálni gépeket és berendezéseket. A most átadásra kerülő klásztukán a 320-as típusú betakarítógép pont erre a gazdasági méretre készült. A 4,9 méter széles gamonavágóasztal, a hadsoros nasgyártmányú napraforgóasztal, ami egyébként ugyancsak magyar, hiszen az Optigép Békés Csabai vagy Békési telephelyén készült, és ezt igazolja. A kombányhoz az iskola Compass GPS Aglider gyártmányt is vásárolt. A választás olyan eszközre esett, amely oktatási célra azért különösen alkalmas, mert nem csupán egy adott gép kompatibilis, egy géppel kompatibilis, hanem bármely más gyártmányi gépre is átszerelhető. Mindezekhez az Axiál Kft. Felajánlott az iskola számára egy felújított tanmotor, szintén oktatási célokra szem előtt tartva. Mindezen bevezető után szeretném igazgató úrnak jelképesen is átadni a betakarítógépet. Tisztelt miniszter úr, tisztelt alpolgármester asszony, tisztelt vezérigazgató úr, kedves kollégák, kedves diákok, kedves vendégeim! Szeretettel köszöntöm Önöket a mai átadó ünnepségünkön. Iskolán közel 40 év után, 2011-ben ismét minisztériumi fenntartásba kerül. Ezzel egy igen gyors és látványos fejlődés olyan folytatása indult meg, amely már az önkormányzati fenntartásban is elkezdődött. Egy minisztériumi döntés alapján 450 millió forintos támogatást kaptunk, aminek jelentős részét a szakképzés színvonalának javítására fordíthatjuk. Ez 115 éves iskolánk történetének legnagyobb szakképzésfejlesztési beruházása. Ennek része az itt látható aratócséplőgép beszerzése is, melynek kulcsait köszönettel átvettem az imént vezérigazgató úrtól. Egy mondás szerint az elmélet és a gyakorlat között elméletileg nincs, de gyakorlatilag mégiscsak van különbség. A 19. század első felében Heinrich Heine német költő azt írja, a tapasztalat jó iskola, csak a tandíj magas.
Ezzel a gondolattal mi is egyetérthetünk, ha belegondolunk, hogy egy 55 milliós aratócsípőgépen valaki elméleti tudás nélkül szeretne tapasztalatokat szerezni. Ebből úgy vélem már látszik, hogy csak az elmélet és a gyakorlat együttoktatása lehet eredményes. Gyakran hallunk közgazdász szakemberektől a munkahely teremtésről, mint fontos gazdaságélénkítő feladatról. Ezt azonban nem szabad egynek venni az álláshely teremtéssel. Bár ez utóbbi is rendkívül összetett és nehéz feladat, mégis kevesebb, mint a munkahely teremtés. Ahhoz, hogy munkahelyek jöjjenek létre, szükség van a közelben élő képességeikben, tudásukban, gyakorlatukban is, a munkára alkalmas munkavállalókra is. Ehhez azonban elengedhetetlen a jó színvonalú szakképzés. A munkahely teremtés tehát nem választható el az igényes szakképzéstől. Úgy érzem, ezt fenntartónk is így gondolja, amikor saját iskolahálózatot épít ki, és lehetőségei szerint fejleszti is iskoláit. Ez a 450 millió forintos tervszerű fejlesztés, amiből közel 170 millió forintot gépek beszerzésére, 120 millió forintot egy új élelmiszeripari tanüzemépítésére fordítunk, tanulóink korszerű, igényes szakképzését szolgálja, és lehetővé teszi, hogy Karcag és környékének gyermekei szép, egészséges környezetben tanulhassanak korszerű, gyakorlatias ismereteket, és felkészülhessenek a továbbtanulásra vagy a munkavilágára. Azt hiszem, mindannyiunk nevében ígérhetem azt, amit lehetőségeink és tudásunk enged, mi is hozzátesszük ehhez a beruházáshoz. Gárdonyi Géza azt írja, a falak ereje nem a kőben vagyunk. Azért mi tudjuk, a kő nélkül nincsen vár. A kettő együtt kell a jó eredményekhez. Kellenek a lelkes tanárok és diákok, de kell a színvonalas oktatásra alkalmas környezet is. Mindezt köszönjük fenntartónknak, és bízunk a sikerben. Köszönjük az Axia Kft. Vezetésének a rugalmas, segítőkész együttműködését, amit az aratócsíprőgép beszerzése során tapasztaltunk, és köszönjük egyéb felajánlásait is. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!